Itt vagyunk a Homok szigeten, Sand Island, Zanzibár keleti része, a keleti parttól egy olyan 300-400 méterre. És ki nem találjátok, ugye az is Sand Island, mert ugye itt van egy ilyen homokos rész, ami kiemelkedik a vízből, ahogy már bent vagy a vízben, és közkedve turista, látványosságú turista hely. Igyekezni kell, hogyha ki akartok jönni. Ugye ez is a vízállásától függ, hogy ez meddig marad itt. Ez egy idő után megy be a víz alá, úgyhogy ahogy megvan az a hely, föl kell jönni, ökörködni egy kicsit, csinálni kell rohadt jó képeket. Nagyon messze el lehet látni, és azután a homok után jön az zanzibári türkiszkék, és tényleg rohadt jó képeket lehet csinálni. Nagyon sok turista van itt játszanak, élvezik, amíg még a sziget fent van, a víz fölött. Aztán mindenki megy tovább a dolgára. Megmutatom így is. Jött a keleti part. És akkor... Ja, nagyon sok hajó. Megvárják, hogy mindenki megcsinálja az Instára a selfie-t. Utána egyébként megint látszik, hogy ott már vannak ott halászatok, amik kapcsolnak a vízbe messze volt, és egy kicsit föntebb van vannak a szigetek. És akkor nézd meg, ez így néz ki. És ami kurva jó benne, hogy ahogy végelnek a homoknak, egy olyan ilyen kurva mély a víz, tehát nagyon jókat lehet itt ugrálni, szórakozni, pocsog mély a vízbe, rohadt jól néz ki, úgyhogy ezt semmiképp sem adjátok ki, hogy erre jártok. Vigyázzatok a sünökre, mert abból nagyon sok van, kurva sok. Pont most megyek egyfelé, hát ezt meg megmutatom, picit hosszabb lesz a videó. Ez, amit most mutatok, ez nem normális, hogy ekkora sün van, de ez valahogy itt jól érzi magát, úgyhogy nézzétek! Hát öcsém, ebbe belelépsz! Hát, hogy ideig nem lesz strandfoci, az biztos. Mi, mekkora sün? A kurva életben. Úgyhogy ezekre vigyázni! Na, ez a videó csak azért kezdődik így, hogy tudjam, hogy ez a stalker beszámolós videó, stalkerzés. Tök jó tapasztalatokat gyűjtöttem itt, és nagyon röviden elmondom, itt vagyunk a Homok Islanden, úgyhogy sietnem kell, mert elkezdett a homok sziget lemenni, meg a víz följönni, úgyhogy ha nem sietek, el kell úsznom a hajóhoz, hogy tovább tudjak menni. Szóval ez ilyen kezdő felszerelés, vagyis ez már ilyen haladó felszerelés, de kezdők nyugodtan mehetik. Annyi a különbség a sima, ilyen hagyományoshoz képest, hogy ebben van ilyen szelep, ami lezár, és ezzel 3 méterre is le lehet menni a víz alá, ugyanúgy tudsz levegőt kapni. Itt van egy pár hasznos info azoknak, akik még nem voltak stalkerezve, csak nagyon keveset, hogy hogyan lehet ezt amatőrként jobban csinálni. Itt a helyiek, és az lehet, hogy csak nekem új info, biztos mindenhol így csinálják, folyékony szappant kennek a plexire, belülről, meg alulra is, és alulra fölülre, és amikor bementek a hajóval oda, ahol majd le akarnak menni a víz alá, ott sós vízzel lemossák ezt a szappant, és ezt csinálja egy olyan hatás, hogy a víz nem csöpög be, meg nem folyik le, meg ilyesmi, tehát kint tartja a vizet. A szakállasoknak rossz hírem van, mint én, mert nem tud jól zárni a maszk, hogyha szakállas vagy, ott mindenképp befolyik a víz egy idő után. Legfontosabb info, hogy akkor beugrasz egy hajóról a vízbe snorkelrel, vagy ezzel a felszereléssel, fogd oda magadhoz, fogd oda az arcot az jó erősen, vegyél előtt egy kurva nagy mély levegőt, és egy jó pár másodpercig ne vegyél levegőt még a víz alatt, és ne vegyél soha nagy levegőket, mert ebben nem tudsz úgy lélegezni, mint szabadon. Körülbelül olyan 60-70%-os levegőmennyiséget tudsz beszívni. Ezért is rohadt fárasztó egyébként egy óra is egy kezdőnek, mert sokkal kevesebb oxigén jut az agyadba, mint normális esetben, meg még közben úszol is, meg keresed a halakat, mint tudom én. Úgyhogy tehát ne akarjál nagyon nagy levegőket venni, mert akkor eldugul, meg nem fogsz tudni, tehát akkor ilyen fulladásos érzés van, és ez nem jó. Mi van még? Valamit el akartam még mondani, hogy igen, tehát nyugodtan, jó nagy levegő, beugrasz a vízbe, úgyhogy az arcodhoz szorítod a maszkot, látsz egy pár másodperc, és egy kicsiket lélegzel, és sokkal jobb lesz az élmény.
Ja, ezt a szappanos megoldást mondták Zanzibáron, amikor először voltunk stalkerezni. Találjátok ki, hogy ki volt az egyetlen ember, aki akkor éppen nem odafigyelt, hogy mit kell csinálni, és nem csinálta meg. Jelen. De így is kurva jó volt. Most nincs ám szappan. Meg is mutatom nektek, jó? Van egy kis mély víz. Gyorsan kamerát váltok. Fölveszem. Kamerát. Hogyan is néz ki egy ilyen? Ennyi. Lesz majd sokkal jobb látványosabb videó is erről. Megyek most is.